Itt vagyunk Rákos rendezőn, sziasztok! Hát most éppen útba esik hazafele, úgyhogy gondoltam, csinálunk egy ilyen spontán helyzetjelentős videót. Nem élőben, mert azért a net az nem annyira jó szerintem mindenhol. De látjátok. Ezek szerint már le van zárva a gyalogoknak is. Nézzük, mi a helyzet. Hát most éppen ezen a két szélsővágányon dolgoznak. Benn van a V-hidas Szergely, meg a vagonok, amikkel a követ hozták. De hát motoros. Láttam, motoroddal is átmentek, akkor gyalog is át lehet. Hát igen, itt már megy a munka. És ugye egy váltót itt cseréltek ki, ezt már múlt héten mutattam. Meg akkor hallottam, hogy a beállító központnál is voltak kitérő cserék, de hát odáig most nem fogok elmenni, az nem esik útba. Viszont ott a torony előtt is dolgoztak a múltkor, és láthatóan azért itt is voltak sím meg ajcserék. Meg hát itt vannak betonaljak is bekészítve. Akkor most átmegyünk. Tehát itt is látszik, hogy hozzányúltak a pályához. Na, akkor gyorsan lemegyünk a vágányokról. Hát ezek is itt mind azok a sínszálak meg újak, tehát azok még szerintem beépítésre várnak. És itt is volt vágányszabályozás. Az látszik, ajcsere is volt. Bár csak részleges, nem mindenhol, ahogy látom. Valószínűleg csak a legrosszabbakat cserélték ki. És hát itt pedig a manóbüfé. Most is nyitva van. Hát itt pedig ugye a első-második vágányon dolgoznak. És elég szokatlan, hogy ilyen sokáig fel van nyitva a sorompó. Ilyen titkát. És itt a másik V-hidas Szergely. És ez már egy tájékoztató a vágányzárról, ezt megmutatom. Hát ahogy látjátok, július 27-ig tart a vágányzár, közben megindult az L1. Arrébb ment a Szergely, és ott áll bent a másik. Viszont most, hogy lejött a vágányról, akkor jobban szét lehet nézni, hogy mi a helyzet itt.
Hát a második vágányon azért dolgoztak, az látszik. Itt új sinek vannak, és új aljak is vannak. Tehát azért az idehozott betonaljak egy részét az biztos, hogy ide építették be. Ez innen már biztos. Hát az első vágányhoz még nem nyúltak. Meg valami van a hármasnál is, tehát azért mégiscsak azok az átmenők. Így, semmi. És ott az új váltó, ami már motoros. Azt meg egészen hátra kiúzták a Szergej. De szóval a Szergej tolta el egyet. És valószínűleg oda is motoros váltó fog beépülni. És még itt vannak a beépítésre váró aljak. Ezeket véletlenül mind be fogják építeni idővel. Hát, ott még látszik ott benne a távolba egy plafontapasztó. Tehát itt voltak kipakolva a betonaljak, azoknak egy részét már beépítették. És valószínűleg használják ezt az átjárót is, mert fel van nyitva a sorompó. Amit azért raktak ide még valamikor tavaly, hogy ne hordják ide a szemetet. És itt már a közúti forgalom előtt lezárt átjáró. No, de viszont, mintha frissibe ki lett volna rakva egy vörös négyzet. Nem emlékszem, hogy ez a múltkor még itt lett volna ez a vörös négyzet. Ez vajon miért volt fontos pont most ide tenni? Amikor egyébként a hátsó vágányokat itt lehet elérni. És itt az egyik az járhatóan is volt tartva. Vagy legalábbis egyben, hogy innen a legszéléről ugye lehessen ugye, anyagokat depózni. Viszont itt azért mintha lett volna némi takarítás. Tehát itt úgy látom, hogy némig azt leírtottak, sőt arra ott beljebb is. Tehát itt az elmúlt héten is volt némi területrendezés. Hát aztán, hogy ez eleve így volt tervezve, vagy pedig ugye a hétfői vihar szólt közben, mert azért ott azokat a fákat, ha nézitek, hát azokat lehet, hogy kidöntötte a vihar, és akkor azért kellett ott ugye nagy takarítást végezni. De azt itt elég sok fát kivágtak, meg elég sok mindent elhordtak innen. Na, ezt megnézem jobban. Azért rengeteg rossz talpa, meg betonaj volt ide felhalmozva, de ilyen komplett hegyeken. És ezeket most eltüntették. És itt ez a legszélső vágány volt az, ami járhatóan volt hagyva. Hát ide előbb-utóbb majd szerintem jönni kell egy nagyobb és részletesebb bejárásra is, mert hogyha itt elkezdik kitakarítani komolyabban, akkor itt lesz mit filmezni. Na ja, meg itt tárolják a különböző munkagépeket. Tehát itt voltak fakivágások mostanában is. Nézzétek meg, mennyi minden van itt. Tehát itt még tavaly egy hatalmas nagy dzsungel volt, főleg ott arrafele. És ahhoz képest már majdnem el lehet látni a hídig. A következő gyalogos felüljárói majdnem el lehet látni. Ide majd szerintem érdemes lesz visszajönni, de hát most ennyire maradt idő. Meg ez most csak egy ilyen spontán bejárás. Úgyhogy akkor innen el is köszönök tőletek, de hát látszik, ott is dolgoznak most azzal a munkagéppel. És ez már nem a vágányzáthoz kapcsolódik, mert ugye ott gyakorlatilag ott a két átmenő vágány az, ami
Lehet, hogy komolyabban hozzányúlnak, amelyik a legszarabb állapotban volt. És a terv az, hogy a 80 km/h visszaállítsák rajtuk. Itt, amit hátrébb történik, az teljesen más tészta. De hát akkor ez most így hirtelen spontán ennyi lett volna. Kibattyolok oda a megállóhoz, aztán megyek haza. Támogatási lehetőséget tudjátok, hogy mindig ott vannak a leírásban. És a következő videóban találkozunk. Hamarosan jön majd egy hosszú kék túrás videó is, mert ugye hét elején az is volt, sikerült megoldani. És Terének a sérója még mindig nincsen meg. Ez még amikor legelőször kijöttem Rákos rendezőt videózni, mikor még a Maxi Dubajról volt szó, ez a felirat már akkor is itt volt. És hát azóta se találja Teri a séróját. Úgyhogy akkor ezzel a képpel búcsúzok, és találkozunk legközelebb. Jók legyetek, sziasztok!